Az újszülöttek és csecsemők számára a legideálisabb táplálási mód a szoptatás. A kisbabánk legalább 6 hónapos koráig vagy azon is túl, illetve a legjobb tápláléka az anyatej. Azonban, ha valamilyen oknál fogva mégsem tudjuk szoptatni akár hosszú távon, akár időnként a kisbabánkat, akkor nagyon fontos, hogy megfelelő minőségű és kialakítású cumis üveget használjunk. Philips Avent cumis üvegeken található etető cumik, speciális kiképzésű, anyamell formájú és az anyamell bimbó formáját követi, rugalmas anyagból készül, hasfájás elleni szereppel van ellátva, illetve nagyon fontos, hogy csepegésmentes. Az etető cumi cseréje 3 havonta javasolt, és nagyon fontos, hogy megfelelően illeszkedjen a zárógyűrűhöz. Nagyon fontos, hogy melyik életkorban, illetve mikor használjuk, és milyen cseppszámmal, átfolyási sebességgel működő etetőcumit használjunk. Többféle található. Az nagyon fontos, hogy újszülötteknél az egycseppes, vagy a kétcseppes etetőcumit használjuk. Ez azért nagyon fontos, mert annyira nehezen jön át az anyatej, hogy tulajdonképpen ugyanúgy megküzd a táplálással, mint az anya ellen, tehát nem fog leszokni a szoptatástól. Ezért, ami rajta található megjelölés a korra, ez csak egy tájékoztató jellegű megjelölés, hiszen amíg szoptatni akarjuk kisbabánkat, addig csak az egyes vagy a kettes cseppszámú etetőcumi használata javasolt. A későbbiekben, amikor már másfajta ételt vagy tápszert is adunk, akkor a különböző cseppszámú etetőcumikat lehet kipróbálni és használni. Az egy nagy cseppel rendelkező etetőcumi az már egy sűrűbb étel etetésére alkalmas. Mindig meg kell nézni, hogy a kisbabánk szája szélén folyik-e ki a táplálék. Ha igen, akkor valószínű, hogy egyel kevesebb cseppszámú etetőcumit kell használni, illetve ha nagyon nyugtalan és nem jön a táplálék az etetőcumiból, akkor meg egy egyel nagyobb cseppszámú átfolyású etetőcumit ajánlott használni. Használjátok bizalommal a Philips Avent etetőcumjait!